Azonban az embernek van egy olyanja, ami akkor is van, hogyha nincs külön imidzsed. És ezt hívják homlokzatnak. Bármilyen meglepő, ezt angolul face-nek nevezik, tehát leginkább arcnak lehetne fordítani. És ez a bizonyos homlokzat, ez nem más, mint, ha úgy tetszik, egy szerepegyüttes, amelyet a társas érintkezésben, különféle közösségekben és helyzetekben alkalmazunk. Az, amit szeretnénk láttatni magunkból. Ennyiben a homlokzat kifejezés szinte tökéletes, mert azt mondja, hogy belül mi van, édesem, közöd van hozzá, semmi. Viszont fölépítem azoknak az értékeknek, azoknak a jegyeknek a többé-kevésbé összeálló rendszerét, amelyeket szeretnék neked megmutatni, és te valójában a kommunikáció során soha nem velem fogsz találkozni, hanem a homlokzatommal. Mielőtt arra gondolnátok, hogy a homlokzat az a hazugságok hazugsága, tehát az valamiféle csomagolás, vagy külsőleges elv, óriási tévedés. A homlokzat nagyon mélyen a te részed, nagyon erős az érzelmi kötődésed ahhoz a falhoz, amely kifelé látszik belőled, és ha ezt megsértik, félreértés ne essék, ugyanúgy reagálsz, mintha kést mártanának beléd. Ha te nagyvonalú vagy és gáláns a homlokzatod, de valaki a fejedre olvassa, hogy vaze, figyelj, akkor már lassan kifizethetnéd a saradat, akkor úgy érzed, hogy téged megaláztak, rajtad erőszakot követtek el. Mert hiszen a homlokzatom azt mutatja, hogy bőkezű vagyok és nagyvonalú. Ne mondjál már olyat, hogy én nem fizettem ki a tartozásomat.